Sziasztok, én Csenge vagyok, és ma egy új videóval jelentkezem nektek itt a csatornámon. Ma szerettem volna egy ilyen kicsit személyesebb hangvételű videóval érkezni hozzátok, ugyanis megkértelek titeket az Instagram oldalamon, ami egy Chosen úgynevezett rajongói oldal, főként a magyaroknak, de külföldieknek is egyaránt, és páran feltettetek nekem kérdéseket a sorozattal kapcsolatban. Ebben a videóban ezekre fogok válaszolni, úgyhogy ha érdekel titeket, tartsatok vele. Fotóztam a kérdéseket, ugye innen fogom olvasni, ez az Instagramos kérdezfelelek, és innen fogom őket felolvasni. Kaptam magyar és angol kérdéseket is egyaránt, most mindent magyarul fogom elolvasni, és köszönöm nektek a kérdéseket. Tehát akkor vágjunk is bele. Az első kérdés az a kérdés, hogy hogyan találtam rá a Chosenre. Hát, ez 2020 áprilisában történt, az egyik barátnőm ajánlotta nekem, és mikor ajánlotta, én is először kicsit úgy voltam, mint sokak, ahogy tapasztaltam, ahogy én is ajánlottam másoknak, meg ahogy hallottam így háttérsztorikat, hogy ki hogyan nézte meg, hogyan kezdte el nézni a sorozatot, hogy hát én is úgy voltam, hogy hát nem túl vallásos-e, hogy megnézzem-e, de jóban mondom, pont ugye karantén volt, unatkoztam, és na mondom, jóban megnézem akkor. És egyszerűen egy annyira nagy kellemes csalódás volt, és szerintem szinte minden ember ezt éli át, miközben nézi a sorozatot, hogy annyira kellemes csalódás, annyira csodálatos ez az egész, hogy hát azóta én is csak ajánlom mindenkinek, akinek tudom, szóval összességében így talált meg engem a sorozat, és így találtam meg én is a barátnőm által. A következő szintén egy angol kérdés, az, hogy ki a kedvenc karakterem és miért. Ez egy nagyon nehéz kérdés, ugyanis annyira szeretem az egész közösséget, annyira csodálatos minden egyes színész, hogy tényleg nehéz a választás, de mégis tudok választani. Nekem a fő kedvencem Simon Péter karaktere, több szempontból is tudok vele azonosulni, de van egy külön ilyen kérdés is, azt majd abban kifejtem, hogy miben pontosan. Akkor nagyon szeretem Máté karakterét is, annyira nagyszerűen és különlegesen és még viccesen is meg van formálva, olyan cukin, hogy nagyon szeretem az ő karakterét. Emellett nagyon szeretem Eden karakterét, tehát hogy tényleg ez a hűséges feleség be van mutatva, amit eddig még nem láthattunk, hogy milyen lehetett Péternek a felesége, és egyszerűen hát Lara Silva a színész csodálatos, ő is fantasztikus, ahogy előadja Edennek a karakterét, de mondom, nehéz a választás, mert én például András karakterét is nagyon szeretem, amilyen lelkes, ahogy Jézus már mond egy utasítást, ő meg is teszi azonnal, kérdések nélkül, szóval nagyon-nagyon jó, és ugyanígy János, Jakab, igazából mindenkit szeretek. Nehezen tudok választani, de ha választanom kéne, akkor Péter, Máté és Eden. Következő, az már egy magyar kérdés, az egyik barátnő kérdezte, miben változtatta meg az életedet, Jézushoz való hozzáállásodat a Chosen? Hát igazából én úgy érzem, hogy sokkal közelebb érzem magam Jézushoz ezáltal, meg úgy jobban is megértem az evangéliumokat, és amióta olvasom, tehát ugye a sorozat óta, amióta olvasom az evangéliumokat, és szerintem sokak ezt élik át bibliaolvasás közben, hogy sokkal valóságosabb az egész, és így még ha nem is tudjuk, hogy pontosan hogyan történt az egész, akkor is ad egy alapot a sorozat, és így vizualizálódik bennem is olvasás közben. Tényleg azt tetszik nagyon a sorozatban, hogy bemutatja Jézusnak az emberek felé való szeretetét, amivel én is jobban érzem a sorozat által, hogy tényleg Jézus szemében minden egyes, bármilyen típusú ember elfogadott és ugyanolyan szeretet. Következő. Ez hasonló kérdés lesz az elsőhöz, hogy hogyan találtam rá a sorozatra. Számomra mi teszi különlegessé az egészet. Az első kérdésre válaszoltam, tehát tavaly 2020 áprilisában találtam rá egy barátnőm által, és az, hogy mi teszi ezt különlegessé, hát az, hogy nem egy vallásos sorozatot látunk, nem egy vallásos filmet, hanem nagyon emberien be van ez mutatva, és szerintem kivétel nélkül minden ember tud magának találni egy olyan karaktert, akivel tud azonosulni. És ezért különleges szerintem, hogy annyira emberien, különlegesen van bemutatva az egész, hogy így még nem alkották meg, és tényleg számomra ez az, ami különlegessé teszi. Ja, meg még az is, hogy a valóságban is nagyon közvetlen és kedves emberek a színészek, ahogy már említettem a korábbiakban, és ez inkább még hitelesebbé teszi számomra, meg szerintem mindenki számára az egészet, ugyanis jó, hogy az egész stáb, a rendező,
a színészek ennyire közvetlenek úgy az úgynevezett rajongóikkal, hogy foglalkoznak velük, törődnek velük, csinálnak külön csoportot a fanoknak, és egy tényleg ilyen nagy család összegyűlt, úgyhogy számomra ez nem különlegesé teszi. Következő kérdés az, hogy mi a fő középpontja a sorozatnak, tehát gondolom arra irányul a kérdés, hogy mi a fő célja az egész sorozatnak. Szerintem pont az, hogy az emberiséget megérintse, hogy eljusson minden emberhez, főleg ebben a karantén időszakban, hogy mindenki megismerje igazán Jézust, amilyen valóban lehetett, mert tényleg én is így képzelem el Jézust, ahogy bemutatják ezt a sorozatban. És szerintem igen, ez, hogy bemutassa azt, hogy minden ember abban az időben, a tanítványok is ugyanúgy küzdöttek nehézséggel, és ugyanúgy meg lettek váltva Jézus által, és bármilyen is legyünk, Jézus szemében ugyanolyan elfogadott mindenki, ugyanolyan elfogadott volt Máté is, még ha egy utált személy is volt, az ő szemében nem volt az. Következő kérdés az, hogy mik a fő forgatási oldalai a Chosennek. Ide ki fogom nektek írni, szinte minden közösségi oldalon megtalálhatóak, Instagram, Facebook, ha jól tudom, Twitter és TikTok is, természetesen YouTube, ahol rengeteg behind the scenes videó van, úgyhogy mind ki fogom nektek ide írni a videóra, és ha még nem követitek őket, hát javaslom, hogy tegyétek meg, mert rengeteg kulisszatitkokra rálelhettek ezeken az oldalakon. Következő, hány évadot terveznek? Hát ugye ez lesz most a második, amit most forgatnak, és hát összesen 7 vagy 8 a tervezett évadoknak a száma. Volt, hogy Dallas azt mondta, hogy először talán úgy volt, hogy 8 lesz, aztán ahogy bejött ez a karantén időszak, volt, hogy azt mondták, hogy lehet, hogy csak 7, de az utóbbi időben megint azt mondták, hogy 7 vagy 8. Úgyhogy nem lehet tudni. Tehát akkor ezen kívül még 5 vagy 6 évad lesz hátra, hogyha az elsőt és a másodikat figyelmen kívül hagyjuk egyelőre. De ugye most még 6 áll előttünk, ugyanis a második se jött még ki. Csupán folyamatban van. Úgyhogy még hát sok éven keresztül reméljük, legalább 3 vagy 4 évig még elkísér minket a Chosen. Most jön az a kérdés, amire utaltam a második kérdésnél, hogy melyik Chosen szereplővel tudsz a legjobban azonosulni. Na, erre mondtam azt, hogy szinte mindegyik tanítványnak van olyan karaktere, olyan tulajdonsága, amivel én tudok azonosulni. Például Máté karakterével tudok azonosulni. Tudok azonosulni Péter karakterével, ugyanis sokszor, meg szerintem ő az egyik, akivel a legtöbb ember tud azonosulni, mert sokszor hagyjuk azt, hogy a félelem vezéreljen minket, amikor egy kicsit a hitünk megrendül, de tényleg sose vagyunk egyedül, mindig van mellettünk valaki, Isten mindig velünk van és lesz, és tényleg, ahogy bemutatja, hogy Jézus így sokasította meg a halakat, és az a remény, amit utána átélt, az a hit, az a megalázkodás Isten előtt, sokan átéljük ezt szerintem. Időnnel is tudok azonosulni, olyan szempontból, hogy tényleg ez a hűséges hit, ami neki van, hogy ez is egy kitartást eredményez az emberekben, hogy megmutatta azt számomra, hogy a hit, a hűséges hit, a kitartás az eredményt fog hozni. András karakterével is tudok azonosulni, ugyanis én is ilyen lelkes típus vagyok, és nagyon tetszik Andrásban az, hogy tényleg mindig lelkes, mindenben poénos. Akikkel a legjobban tudok azonosulni az első évadban, az hasonló, mint a kedvenc karaktereim neve, Máté, Péter, Eden, meg még András is. Következő kérdés, melyik volt a kedvenc jeleneted, vagy ami a legjobban megérintett? Fú, hát ez is olyan, hogy amúgy mindegyik epizódban van olyan rész, ami megérintett. De ki tudok emelni részeket, például az első részben, ami szerintem mindenkit megérintett, az egész Mária Magdaléna karakterének az útja, honnan, hová lett, hogy Jézus őt hogy megváltotta, tehát annak a vége, az első epizód vége valami csodálatos, leírhatatlanul gyönyörű. Ami kompletten a kedvencem, az a 4. rész, tehát szerintem a 8 közül az a legjobb rész. Egyszerűen csodálatos, hogy Péter életútját bemutatja, hogy hite hagyott volt, hiába mondta neki a feleség, hogy bízzon Istenbe, már nem tudott bízni, anyagi nehézségbe volt, de aztán kihozta Isten, a halas csoda az egyik kedvenc jelenetem, meg tényleg, hogy utána is humorizál Jézus, Péter is, illetve még itt Simon, és az 5. részt is nagyon szeretem, mert az meg nagyon vidám, és igen, itt van az egyik jelenet, amit nagyon ki tudok emelni, mikor
Simon elmondja Edennek, hogy mi történt, és tényleg az öröm, amit Edenen, vagyis a feleségén látunk, hát ez leírhatatlan. Ez gyönyörű, gyönyörű és meghitt pillanat. Utána pedig szeretem az egészet, mert vidám, a 6. rész is csodálatos, amikor meggyógyítja a béna embert, és hogy tényleg Tamárnak a hite, meg hát igazából mindegyik. Ja, meg szeretem a 8. részben, hogy Does your friend like goat cheese? Szereti a barátod, vagyis Jézus, a kecske sajtot? Hát ez nagyon vicces, nagyon szeretem. Úgyhogy ezek. Az utolsó kérdés pedig az, hogy mit tanultam a sorozatból. Hát körülbelül így ezeket, hogy nem szabad hagyni, hogy a félelem vezéreljen minket, még ha nehéz is, mert Isten ott lesz velünk, és ha kitartunk, akkor mindennek meg lesz az eredménye. Másrészt pedig az, hogy bármilyen ember is vagyunk, Jézus szemébe ugyanolyan elfogadott személyek vagyunk. Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett nektek ez a kicsit személyesebb hangvételű videó. Találkozunk legközelebb is, sziasztok!